to the sound. Listen to the sound. Szép jó napot mindenkinek! Ez az Áramszünet című videó második és egyben remélhetőleg befejező része is. Ugye az alap problémánk az, hogy a VFR-en elment a töltés, és az első videóban ennek az okát meg is találtuk. Ugyebár leégett az álló részünk. Az elmúlt egy-másfél hétben megérkeztek az alkatrészek, úgyhogy mutatom, mit sikerült beszerezni. No, hát először is kellett egy új állórész, ami itt van, és esetemben ez sajnos utángyártott lett. Elég váratlanul ért ez a történet, így egyszerűen nem fér bele a gyári tekercs 180 000-ért, egyszerűen nem. Úgyhogy ez egy utángyártott darab. És a Németországból az MTP Racing-től rendeltem. Remélem azért kitart, és ebben segíteni fogjuk úgy, hogy én elvégeztettem ezt az átalakítást is, amit többen is mondtak a csoportba, vagy a fórumba, a VFR-es fórumba. Ez így néz ki. De erről majd mindjárt beszélünk. Illetve rendeltem egy új feszszabot. Ez ugye a Mecseki Soltwart féle offsetes feszszabályzó. Ez egyelőre tartalék, mert szeretném visszatenni a Turmaxot tesztelés jelleggel, mert nem vagyok benne biztos, hogy ezzel probléma van. Meglátjuk először, ezzel fogom összerakni. Szóval magáról az átalakításról azért szeretnék pár szót ejteni. Ugye miről is van szó? Látjátok ezt a varratot? Ebben ki van alakítva egy horony, egy járat, aminek az a dolga, hogy a blokk felől érkező olajozó nyíláson keresztül érkező olajat bevezesse a tekercsnek a felső részéhez, ott jön ki az olaj. Ezáltal az álló részünk ezen a részen is megkapja a hűtéshez szükséges olajat. És plusz még ezt a kis olajozó csövecskét, vagy nem tudom minek hívják, ebbe is került egy ilyen kis, nem is tudom mi az, valami Simpson vagy MZ fúvóka, vagy mi a franc ez, valami olyasmi. Ez ide illeszkedik, hogy amikor fent van a motoron, az egész fel van szerelve, akkor a blokk felől érkező olaj ezen a kis csatlakozón keresztül, olajozócsövön keresztül bejut ide ebbe a járatba, és bejuttatja az olajat a tekercs felső részéhez is. Egyszer megtanulok normálisan beszélni, és akkor talán el tudok mondani egy mondatot egyben is. Abban bízok, hogy a kis utángyártott tekercsünk ezáltal azért tovább fogja bírni, míg össze nem tudok kaparni egy gyári állórészre, de azt is meg fogom tenni, hogy ezt el fogom küldeni újra tekercselésre. Ajánlottak egy emberkét Pesten, aki ezzel foglalkozik, általában egész jól műveli a dolgot. A linket megtaláltok a leírásban hozzá, meg hát mindenre kapcsolatban. Jó, nekiállok összerakni a motort. Nem fogom húzni az időtöket mindenféle ilyen szerelgetésekkel, összedobom az egészet, és lássuk akkor a medvét. Listen to the sound.
Listen to the sound. Elvileg kész vagyunk. Mikor tegnap így hajnali 3, fél 4 fele így lecsúszott a behúzószárról a 3 fázis vezetéke, hogy valahol a motor közepetáján, akkor lett el egy kicsit az egészre. Visszahúzni az egészet, aztán újra próbálkozni ebbe a sisnyásba, ami ott középen van, de sikerült. Olajat nemrég töltöttem vissza, ugye amit nem kellett volna leengedni. De akkor összegezném, hogy mit is csináltunk. Ugye van egy utángyártott állórészünk, illetve egy átalakított generátorfedelünk a jobb olajzás miatt, és az eddig is fent használatban lévő Turmax feszszabot tettem vissza, mert az a gyanúm, hogy ezzel igazából nincs probléma, de ez majd ki fog derülni. Nincs más hátra, mint hát elindítani akkor a motort. Na, indítsunk egyet akkor. Be is kapcsoltam a csillivilli kis új feszültség visszajelzőmet. 12, mennyit mutat? 6-ot mutat. A pillanat. 3, 2, 1. I'm videoing it. What the Úgy néz ki, hogy megjavultunk. Emelkedik a töltés. Ugye rá is mérünk. Na, hát úgy néz ki, hogy sikerült abszolválni ezt a töltés problémát. Szépen kúszik fel a töltés. 14.1 alapjáraton, terhelés alatt, fordulaton nyilván ez még emelkedik, de igazából úgy tűnik, hogy rendben vagyunk. Ugye a kérdés majd az lesz, hogy a kis utángyártott állórészünk mit fog bírni, illetve segítene ki ez az átalakított generátorfedeles történet, ez az extra olajzásos dolog, illetve, hogy jól gondoltam-e, hogy a feszszabunk, ami fönt volt Turmax feszszab, azzal igazából nincs probléma. Tehát ez meg ki fog derülni így menet közben. Ha mégis probléma lenne vele, akkor még mindig ott van a shortfatos, offsetes feszszabályzó. De igazából nincs más hátra, mint hát menni vele, azt majd adja magát. Úgyhogy én visszateszem az idomokat, azt hadd szóljon. Következő videóban megurulunk. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok! Listen to the sound.
Listen to the sound.